Most itt jövünk a 41-es úton keresztül, ezen a... nem jut eszembe a neve. Mindegy, egy ilyen lápos rész, Dél-Floridának a részén. El fogunk menni egy ilyen levegővel hajtott, propellerrel hajtott hajóval egy túrára. Körülbelül azt mondják, hogy egy fél órás túra. És az itteni indiánok, a Mekiki indiánoknak egy táborhelyüket is megnézzük. Gondolom lehet régen volt az egy táborhely, nem tudom. Yeah. Itt vannak a túrának a résztvevői. Ebbe az indián faluba, vagyis hát gondolom ez egy ilyen bemutató csak, hogy éltek régen az indiánok, ez a Mekiki törzs, amiről az előbb beszéltem. Most itt kiszálltunk, és itt van egy ilyen sétány ide be ebbe a lápos területbe. Itt oldalt lehet látni, hogy víz van mindenhol. Itt, ahol elmentünk ezzel a sásjáróval, eszünk is egy kicsit. Györgyi rendelt egy biztonság kedvére egy csirke szendvicset. Bence sajtrudat levessel, csirke húsleves állítólag. Viki egy
egy krumpli krémleves, és ezen a tányéron megvan egy pár békacomb, azok ott a békacombok, és krokodilfarok. Én megrendeltem krokodilfarkat, kaptam egy zsemlét, meg krumplit hozzá, és egy krumpli krémleves.